Mondjon valami jót. Én... Vargának a fia. Vargának. Uram, azt, amit ön csinál, azt hogy kell kivitelezni? Ó, de ezek kapják. Lilla, biztos nem kell kabát? Menj a picsába. Nem nyelvogjának. Nem, kisfiam. Én Szolnoki vagyok. Én még Jászberény. Jászberény. Szolnokon is szóltam rendben. Igen? Rendőrtiszt. Hát, te még akkor anyád picsájába sőt. Vágjam a fájába. Na, számoltam. Jó, egészségére. Egészségére. Mindjárt pofogva le kucsod, mindjárt mész a Varga bácsió. Varga bácsió, mit? Tájén karatés is tetszett lenni? Gyúros, birkózó. Ne törődjél a birkózóval, ilyen birkózó nincs. Mint maga? Másik nincs ilyen? Én nem voltam birkózó. Nem? Boxoló? Hát voltam. Erdei tanította, mi? Voltam. Boxoló. De birkózó. Na. Hát kisfiú. Focit? Futballt? Tetszik Nem. szeretni? A bérnél rendőrtiszt voltam. Rendőrtiszt. Volt veszélyhelyzetben? Hát nem, kisfiam, majd te olyan csepp vagy, mint a pipámban a füst. Vagy az? Nincs, és már Csík Tibi. Csík Tibi? Ki ő? Hát mit tudom, már meghalt. A legnagyobb Boxoló? Hát a pap. Pap Laci volt a legnagyobb. Pap, nem, a Csík Tibi, még a pap. Ugyan, mert én nem hallottam róla. Nem, a Csík Tibi, még a pap volt, Jászberény. Pap Laci nem is Jászberény. Ha? Hát a Jászberény. Szentesi. De itt van. Hát a Harti Zsoltot tetszik is Ne velük? vágja rá, csak a pipára. A porondján. Mik vagytok? Nem vagytok. Kigyeltük. Hány iskolában? Egyetemre járok. Egyetem, akkor még... Tényleg oda jár. Én is egyetemben. Jaj, Maga is jár? Hát én elmondom. Maga is volt? Nem volt? Csak önnek nem, én érettségű. Egyetemben oktató. Csak önnek mondom el, én Jó munkát. Nem mondjál már neki. No, Hol vannak? Jó munkás ember volt egész Hát életében? olyan, mint te. Jó munkás ember, nem? Majd te, mindjárt mi munkát. Én nem voltam. Kapsz olyan pohót, hogy mindjárt munkában. Kapsz olyan pohót, hogy mindjárt mész a munkában. Valami jászverset tud mesélni? Jó egészség. Valami jászverset tud mondani? Jászsággal kapcsolatos Hát vers. én nem verselek, én zenész voltam. Zenész is volt. Min? Gitáron, dobon? Életemben fölrakottam gitárról, hát... Akkor min? Hegedű? Csellós hegedű? Apát, hallod még ide? Gitár. Gitár. Aztán... Dakar. Hogy körül? Még egy gitár. De kovácsod. Hogy kell üzelni? Hegedű. Még tudom. Hegedű. Tudja, mit tudom. Aj, nem én.